Isten jó. És amikor ezt kimondjuk, vagy végig gondoljuk, akkor sok szálon elindulhatunk ebben a jóságban. Elindulhatunk a saját fejünk után is. És ennek megvannak a veszélyei is, amikor az ember a jóságot a saját mércéjéhez méri. Azt szeretném nektek mondani, akik most itt vagytok, eljöttetek, becsöppentetek, vagy már ide tartoztok. Isten jósága állandó. Isten jósága örök. Isten jósága örökkévaló. Isten jósága elválaszthatatlan Istentől. Ő nem ma lett jó, nem tegnap lett jó, hanem örökké jó. Az ő jósága ugyanúgy árad ő belőle, mint az összes többi tulajdonsága, amitől ő az Isten. Tehát kicsit pörgessük vissza az idő kerekét, és képzeljük el, hogy nincs idő. És Isten már jó. Nehéz elképzelnünk ezt, de próbáljuk meg elképzelni. Hogy nincsen idő, de Isten már jó. Isten tulajdonságai örökké ő benne vannak változhatatlanul. Ezért naív elképzelés az, hogy a jóságot a mi mércénkhez igazítsuk. Igaz? Tehát ha Isten mindörökké jó volt, akkor nem tehetjük meg, hogy az ő jóságát a mai állapotunkhoz, vágyainkhoz, kívánságainkhoz igazítsuk. Mert ezzel tulajdonképpen lerántanánk Istent egy ilyen humanista, emberi szintre, ami egyáltalán nem fedi le Isten jóságát. És mivel Isten jó, ő nem tud más tenni. Isten nem tud rossz lenni. Mi emberek tudunk rosszak lenni. Az én gyerekeim tudnak rosszak lenni. És én is valakinek a gyereke vagyok, ezért én is tudok rossz lenni. Nem akarok rossz lenni, de tudok. Isten viszont nem tud rossz lenni, mert ő jó. Azért hangsúlyozom ezeket az állandó kijelentéseket róla minden egyes alkalommal, hogy megértsük, hogy Isten nem változik meg. Tehát én változhatok, az én felfogásom változhat. Én igen mondtam valamire, és holnap úgy gondolom, hogy nem. De Isten nem változik. És azt írja a 145-ös Zsoltárban, hogy jó az Úr mindenkihez. Irgalmas minden teremtményéhez. Nincs olyan ember, nincs olyan lény, akihez Isten ne lenne jó. Még azokhoz is jó, akik abszolút nem veszik őt figyelembe, nem törődnek vele, nem foglalkoznak vele. Még azokhoz is jó, akik káromolva szidják az ő nevét. Még azokhoz is jó, akik valaha igen mondtak Istenre, de elfordultak, és hátat fordítottak. Mert Isten nem tud más tenni, ő jó. A Máté 5:5-ben van egy fontos és megszívlelendő ige. Jézus mondja, 43-as verstől. Hallottátok, hogy megmondták, szeresd embertársadat és gyűlöld ellenségedet. Én viszont azt mondom nektek, szeressétek ellenségeiteket, és imádkozzatok azokért, akik üldöznek titeket. Itt meg is állhatnék, csak nem fejezi be Jézus a mondani valóját, hanem így folytatja. Így valóban mennyei atyátok fiai lesztek. Ő ugyanis felkelti napját a gonoszoknak és a jóknak is. Ad esőt az igazaknak és a bűnösöknek is. Tehát Jézus ezzel magyarázza az ellenség szeretetét. Mindig megállunk ott, hogy szeressétek ellenségeitek, stb. Pont. De miért, Uram? Miért szeressük az ellenségeinket? És Jézus megmagyarázza. Akartok tényleg a ti mennyei atyátok fiai lenni? Komolyan? Mert ha a mennyei atya fiai vagytok, a fiú hasonlít az apjára. Az apjának, az atyának a tulajdonságait hordozza. És ha az atya jó, még a rosszakhoz is, még az ellenségekhez is,
Akkor azt mondja Jézus, ti is legyetek ilyenek. Legyetek jók azokhoz is, akik bántanak titeket, akik megsértenek, akivel tele van a hócipőtök, és elegetek van belőle. És legszívesebben nem is találkoznátok vele soha. És azt mondja az Úr, legyél jó vele, fordulj jósággal hozzá, mert ebben benne van Isten természet fölötti szeretete. És én azt kívánom neked, hogyha most vannak olyan emberek, akikre neheztelsz, és be vagy rájuk rágva, és nem bírod a képüket, akkor adjon Isten alkalmat neked arra, hogy tudj vele valami jót tenni. Ez nehéz dió, fel is sóhajtottak páran. Tudj vele valami jót tenni, de nem ilyen jó cselekedet mozgalomból, hanem hitből. Isten által, Isten ereje és szeretete által. Ugyanis az Úr, nem tudom, észrevettétek-e, felkelti a napot, feljön a nap, és nem úgy van, hogy a szomszéd utcában lakik egy nagyon durva ember, akit ki nem állhatnak, és te se nagyon bírod, és a nap megáll, és egy ilyen éles vonallal őrá már nem süt. Képzeld el, mi lenne. Igaz? Aztán a szomszéd, ugyancsak a szomszédnak van egy nagy kertje, most ránéztem Zolira, majd dob be a cédulát, hogy hát ha felfogad kertésznek. De hát mivel ez egy gonosz, rossz ember, eső nem esik arra egy csepp se. A tiédre esik bőven. Így van ez? Nem. Azt mondja az Úr, hogy ő árasztja a jóságát, és ez csak két egyszerű szimbólum, a nap meg az eső, ami kulcsfontosságú ahhoz, hogy az ember ne halljon éhen. Tehát így gondoljunk erre, hogy legyenek növények, élet, gabona, stb. De higgyétek el, hogy Isten más területen is a jóságával fordul az emberekhez. Csak a jóságnak van egy tulajdonsága, hogy nem jut automatikusan érvényre. Megmagyarázom. Például sütsz a haragosodnak egy nagyon finom süteményt, és bekopogsz hozzá, és azt mondod, hogy figyelj, Béla, eddig haragudtunk egymásra, de fejezzük ezt be. Sütöttem neked egy sütit, felejtsük ezt el. Na most, ha Béla felrúgja ezt a tálsüteményt, és azt mondja, hogy takarodj innen, nem akarlak látni, akkor a te jóságod nem jut érvényre ő benne, igaz? Ezzel azt akartam szemléltetni, érzékeltetni, hogy Isten jósága árad, de fogadjuk-e ezt a jóságot? Megértjük-e ezt? Beengedjük-e a szívünkbe az Isten jóságát? Tényleg? Én abban hiszek, ha valaki újjászületik, abban megjelenik ez a természet, Istennek a jóság természete, és azon veszi észre magát, hogy jó akar lenni, és jót akar tenni, mert Isten természete benne van. És azt mondja a 34-es Zsoltárban, 8-as vers, hogy érezzétek és lássátok meg, hogy jó az Úr. Boldog az az ember, aki ő benne bízik. Isten szeretné, hogy megérezzük, meglássuk, hogy ő jó. Vagy a rómaiakhoz írt levélben azt mondja, nem veszed észre, hogy Isten jóságával arra az elhatározásra akar vezetni, hogy megváltoztasd a gondolkodásodat és az egész életed. Ezt jó körülírva, ez az új fordítás volt, magyarul térjél már meg, azt mondja az Úr. De Isten mivel akar téged erre rábírni? Fenyeget? Kínoz? Nem. Azt mondja, a jóságával. Azt akarja az Úr, hogy vedd észre az Isten jóságát. Tedd félre a keserűséget, tedd félre a rossz tapasztalatokat, tedd félre a fájdalmakat, tegyél mindent félre. Egyszerűen most egy pillanatig ne az emberekkel foglalkozz, hanem Isten felé nézz. És fogadd el az ő jóságát. És ha meg kell valamiből térni, vagyis meg kell fordulni a gondolkodásmódodban, akkor tedd meg miért? Mert Isten jó hozzád. Figyelj, hidd el, hogy jó hozzád. Elmagyarázom. Reggel fel tudsz kelni az ágyadból. És nem minden ember tudja ezt megtenni. Tudsz venni egy nagy levegőt, és nem minden ember tudja ezt megtenni. Isten jó hozzád azzal, hogy megtart, hogy fenntart, azzal, hogy élsz. Érted? Azzal, hogy élsz, azzal már Isten jóságának a részese vagy. Válaszolj erre. El akar vezetni arra az Úr, hogy
Másképp kezdj el gondolkodni ő róla, mint eddig. De így folytatja, mivel azonban megmakacsoltad magad és szíved nem akar megváltozni, Isten haragját gyűjtöd a magad számára. Na most, ha emberileg gondolkodunk, rögtön egy kérdőjel megjelenik bennünk. Isten jó örökké, akkor hogyan haragudhat Isten? Istennek nagyon sok tulajdonsága van, Isten haragszik. Ez az, amit ma nem szeretünk a mostani egyház, az nem népszerű téma Isten haragjáról beszélni, de Isten haragszik. Tudod, mire haragszik? A makacságra, az engedetlenségre, a bűnre, emiatt haragszik. Haragszik az Úr, figyelj, mindig is haragudott, ez nem új, nem csak az ószövetségi időben haragudott, ma is haragszik. De ő a jóságát akarja elét tolni, hogy ne a haragjával találkozz, hanem a jóságával, a kegyelmével, a szeretetével találkozz. Isten ezt szeretné, de a bűn meg az engedetlenség elválaszt bennünket. Ragadd meg Isten jóságát, és gyere ki a ketrecedből, hogy ne haragot gyűjts a fejedre. Mert ezt mondja a 6. vers, Isten ugyanis mindenkit a tettei szerint jutalmaz, vagy büntet meg. Ez azt jelenti, hogy mindenki megkapja, amit megérdemel. Örök életet ad azoknak, akik kitartóan törekednek jót tenni, és ezzel a dicsőséget, tisztességet és a romolhatatlan életet keresik. Akik viszont önző módon nem engedelmeskednek az igazságnak, sőt az igazságtalanságot szolgálják, azok Isten haragjával és búsulásával fognak találkozni. Ezt az igét, ezt most a kegyelem tanítás közepén nem biztos, hogy szívesen felolvasná valaki, de ez is itt van Isten igéjében. Figyelj, Isten kegyelme az, hogy ezt az igét fel lehet olvasni ma is, és meg lehet érteni, hogy mit mond az Úr. Nem azt mondja, hogy az örök életet ki tudjuk érdemelni jó cselekedetekkel, dehogy is. Nem ezt mondja a Biblia. Hanem azt mondja, hogy aki újjászületik, az ne legyen lusta, ne legyen rest, hanem a benne lévő isteni természetet jelenítse meg a cselekedeteibe. Menjen oda, ölelje meg, adjon neki, szeresse, stb. Tegye azt, amit az Isten meg akar valósítani ezen a földön. Aki ezt teszi, dicsőséget, tisztességet, romolhatatlan életet keres és talál. Ezt mondja a Biblia. Aki viszont önző módon nem engedelmeskedik az igazságnak. Tulajdonképpen azt mondja az Úr, hogy aki nem engedelmeskedik az igazságnak, az önző. Önző. És az önzés az nagyon csúnya dolog. Szerintem az egyik legpusztítóbb erő korunkban az önzés. Önzés, öntörvényűség. És azt mondja, hogy ezek az emberek szolgálják az igazságtalanságot. Tehát egyszerűen az ördög munkáját viszik előre, még akkor is, hogyha nagyon jó embernek képzelik magukat meg. Úgy gondolják, hogy teljesen rendben vannak. Hát adjon az Úr kegyelmet arra, hogy megértsük, hogy micsoda különbség van az én jóságom, meg az ő jósága között. Hogy megértsem, hogy az én emberi jóságomnak, amit esetleg én nagyon nagyra értékelek, és szeretnék kürdöltetni is magam körül, hogy vegyétek már észre, hogy én milyen jó ember vagyok, erre az Úr azt mondja, hogy ember, nem a te jóságod a lényeg itt, hanem az enyém, mert semmit nincs, amit ne úgy kaptál volna. És ha csak egy pici jó tettet is végrehajtasz, értsd meg, hogy minden jó Istentől származik. Minden jóság ő belőle van. Isten jóságának van egy tulajdonsága, hogy soha nem passzív. Tehát mindig cselekszik. Mert mi tudunk úgy is jók lenni, hogy meg nem mozdítjuk magunkat a karosszékből, nem? Tudunk így jók lenni? Hátradőlsz a kényelmes karosszékedbe, nézed a tévét. Ó, szegény emberek ott épp a vízbe fulladnak. Ó, szegények. Következő tévécsatorna, jön a reklám, azt is nézed. Stb. Stb. Nagyon jók vagyunk. Nézzük a Facebookot, jönnek le a hírek. A 2/3 szörnyűség. Nézzük, és
Ó, de szegény, lapozunk következő hír. Ó, és közben mi egyre jobb emberek vagyunk a magunk szemébe. De eszünkbe jut el az, hogy például imádkozzunk ezekért az emberekért. Eszünkbe jut az, hogyha valamit tehetünk értük, mert esetleg elérhető közelben vannak, akkor megtegyük. Vagy valamit, egy szalmaszálat megmozdítsunk értük, de legalább mondjunk el egy imát azokért, akik bajban vannak. Nem tudok minden rossz hírrel, és nem is akarok minden rossz hírrel azonosulni, mert akkor az egész életemet azzal tölteném, hogy ebbe is, meg abba is. De hogyha valamit behoz eléd ez, és Isten szól, akkor kérlek, hogy ne csak sajnálkozzunk, hanem imádkozzunk értük. Én bevezettem ezt a gyakorlatot, hogy ez 2 pontból áll. 1. Imádkozom röviden. 2. Ha valaki megtalál, és elég sokan megtalálnak, és annak azt mondom, hogy imádkozom érted, akkor rögtön imádkozom érte, mihelyt vége van a beszélgetésnek. Különben elfelejtem. Ezt nem akarom. Szóval Isten jóság az gyakorlati jóság, valóságos cselekvő jóság, és ennek a mifelénk irányuló elsődleges célja az az, hogy helyreigazítsa a vétkezőket. 25-ös Zsoltár 8. Jó és igaz az Úr, ezért útba igazítja a vétkezőket. Nem agyonveri, nem kárhoztatja, útba igazítja. És az a legnagyobb dolog. A legcsodálatosabb az, amikor Isten még útba igazít engem. Ha soha semmilyen útbaigazítás nem jön, akkor 2 eset van. Elszálltam, mint egy lufi, vagy tökéletessé váltam. Ez utóbbit kizárhatjuk. Tehát akkor marad a lufi. A lufi az meg kidurran. Tehát igenis úgy vagyok vele, örülök neki, hogyha Isten helyre igazít. Örülök neki, ez Isten jósága felém. Ezt mondja az ige. Hogy jó az Úr, és ezért útba igazítja a vétkezőket. És meghallgatja az Úr azokat, akik hozzá kiáltanak. Emlékeztek, múltkor beszéltünk arról, hogy Isten közel van, és aki igazán az Úrhoz kiált, mondta az ige, azt ő meghallgatja. Nem a jajveszékelést, nem a jajgatást, hanem az igazán Istenhez kiáltást, amiben már benne van a hit. Ami már nem csak egy arctalan Istenhez kiabál, hanem tudja, hogy kihez szól. Azt mondja az Úr, én ismerem ennek az embernek a hangját. És meghallgatom őt. És megsegítem őt. Így mondja a 86-os Zsoltárban 5-ös vers. Te, Uram, jó vagy és kegyelmes, és nagy irgalmasságú mindazokhoz, akik hozzád kiáltanak. Figyelmezzél, Uram, az én imádságomra, és hallgass meg az én könyörgésemnek szavát. Nyomorúságomnak idején hozzád kiáltok, mert te meghallgatsz engem. Te meghallgatsz. Lehet olyan élethelyzet, amikor már nem elég az, hogy emberek meghallgatnak egyáltalán, hanem Istennek kell meghallani a kiáltásomat. És itt jön be a következő kérdés, hogy meddig jó nekünk Isten? Meddig tartjuk jónak őt? Márk 10-ben van egy történet, 17-es vers. Jézus már éppen indulni készült, amikor egy férfi sietett hozzá, leborult előtte, és megkérdezte őt. Jó tanító, mit kell tennem ahhoz, hogy megkapjam az örök életet? Jézus így válaszolt. Miért mondasz engem jónak? Senki más nem jó, csak Isten. Ismered a parancsolatokat, ne ölj, ne kövess el házasságtörést, ne lopj, ne tanúskodj hamisan, ne csalj, tiszteld apádat és anyádat. Férfi erre így válaszolt, tanító, ezt mind megtartottam fiatal koromtól. Jézus rátekintett, szeretetet érzett iránta, és így szólt. Még egy dolog hiányzik belőled. Menj, add el mindenedet, osszd szét a szegények között, és kincsed lesz a mennyben. Aztán gyere és kövess engem. A férfi, amikor ezt meghallotta, arca megnyúlt, és szomorúan elment, mert nagyon gazdag volt.
Sok minden van ebben a történetben, de most maradjunk a jóságnál. Ott van egy ember, aki leborul Jézus előtt. Ha én látom ezt a történetet, mit gondoltam volna erről az ifjúról? Azt, hogy ő hisz benne, hogy látja benne a messiást, a megváltót. Ugye? Én ezt gondoltam volna. Nem olyan sokszor borultak le emberek elé, ha csak nem valami római uralkodó vagy császár. Tehát leborult elé az ifjú. És azt mondta neki, hogy jó tanító. Természetesen Jézus jó tanító. Az eredeti szöveg azt mondja, hogy mester, mondjuk azt nem nagyon értjük ezt a szót, új fordítás jó tanítót hoz. Jézus jó tanító. Ő a legjobb tanító a világegyetemben. De csak egy jó tanító? És erre ezt kérdezte tőle Jézus, miért mondasz engem jónak? Vagyis mi az oka, hogy te engem jónak mondasz? Senki más nem jó, csak Isten. Na, a Jehova tanúi már melegítenek, dörzsölik a kezüket. Végre megvan a kulcsige. Jézus ezzel azt mondta, hogy ő se nem jó, se nem Isten. Nem, egyáltalán nem ezt mondta az Úr. Szó sincs erről. Tulajdonképpen szembesíteni akart ezt az ifjút azzal, hogy ő hol tart a messiás megismerésében. Ezért kérdeztem meg, hogy mi az oka, hogy te engem jónak nevezel. Jézus természetesen tudta, hogy miért mondja ezt. Az ifjút akarta erre rávezetni. Ugyanis senki más nem jó, csak Isten jó, mondta, tehát ha te engem jónak nevezel, és leborulsz előttem, akkor annak azt kéne kifejeznie, hogy én vagyok Isten. A fiú ezt nem értette meg, mégsem. Mert jött a parancsolatokkal, magyarázta, hogy ő kóser, mindent megcsinált, teljesen rendben van. És erre mondta neki Jézus azt, hogy add el a vagyonodat, mert ez a te gumimacid, ebbe vagy beleakadva, mint majom a farkába. Add el a lóvét, és ne a lóvé legyen az Istened. És ne légy önelégült azzal, hogy betartod és megteszed a parancsolatokat, mert a szíved még sincs közelén hozzám. Add el a pénzt, és kezdj el követni engem. És a fiú erre ezt mondta volna, hogy messiás, követlek. Őrültség, amit mondasz, de te érted, megteszem. Akkor más lett volna a történet vége. De a fiúnak megnyúlt az arca, azt mondja az ige, nagyon mélyen szomorú lett. És ebben a mély szomorúságban benne volt két dolog. A vagyon imádása, és az, hogy nem ismerte meg mégse a megváltót a názáretiban. Mert Isten jósága az a megváltóban testesült meg ezen a földön a leginkább. Ő benne mutatkozott meg, ő benne jött közel. Ennyire közel még soha nem jött Isten jósága az emberhez, mint a názáreti Jézusban. Persze tudom, hogy akik el akarják vágni az Ószövetséget az Új Szövetségtől, azok most boldogan fellélegeznek. De tudd meg, hogy a legtöbb ige Isten jóságáról az Ószövetségben van. Miért? Mert Isten mindörökké jó. Jó volt, ma is jó, és holnap is jó. Az ő holnapi jósága garancia a te életedre. Hogyha őt követed, akkor rendben vagy, és rendben leszel. És igen, kérdés, hogy meddig fogadjuk el Isten jóságát. Tehát te mond valami cifrát az Úr mutat neked, akkor nem, ezt már nem. Tehát Uram, addig, amíg egy házi bálványként megteszed, amit én kérek tőled, amíg azt csinálod, amit én mondok és kérek, ha azt kérem, hogy áldj meg, akkor hirtelen megáldasz. Ha azt kérem, hogy szabadíts meg, akkor megszabadítasz. Addig jó fej vagy nálam, Uram. Addig tisztellek. Imádlak. Még adakozom is, hiszen megérdemled, kiérdemled. De ha olyat kérsz tőlem, amiben bele vagyok szeretve, ami a legfontosabb az életemben is, nem engedem el, és ráadásul bűnhöz kötődik. És te olyat kérsz tőlem, hogy ezt adjam fel, és engedjem el. És ez mindegy, hogy önzés, mindegy, hogy
pornónézés, tök mindegy, mert sorolhatnék sok mindent. Azt mondja az Úr, hogy valami fogyatkozásod van, ezt engedd el, add föl. Akkor már nem kell Isten jósága. Már nem, azért ennyire nem. Ez túl komoly, ez túl forró. Nem. Hogy én a pénzemből egy árvakanyivassal is többet adjak? Nem. Uram, nem. Mindent megteszek, de ezt nem. Ilyenek vagyunk mi emberek. Nem kell Isten jósága csak addig, amíg mi jónak gondoljuk azt. A legjobb példája ennek a Jobb könyve. A Bibliában Jobbnál jobb könyvek vannak. Jobb 2.9. Nem akarom ezt kielemezni, ezt a könyvet, de ez egy akkora kincses bánya, hogy nagyon durva. De hát azt tudjátok, hogy Jobb életét csapásról csapásra érték a különféle kínok, bajok, nem sorolom el. Volt ennek egy drága felesége, ki ezt mondta neki, ez a szeretetteljes, drága, hívő asszony, 9-es vers a 2. fejezetből. A felesége ezt mondta neki, még most is kitartóan fedhetetlen vagy. Átkozd meg az Istent, és hallj meg. Csoda kedves, barátságos, istenfélő asszony. Mindig ilyenre vágytam. De Jobbot nem akármilyen fából faragták, ezt mondta. De ő így felelt neki. És figyeld, milyen csodálatos, amit mond. Úgy beszélsz te is, ahogyan a bolondok szoktak beszélni. És ebben, ahogy Jobb beszél, benne van még az felé, az asszony felé való szeretete is. Nem azt mondja, hogy te bolond. Nem azt mondja, hogy te hülye, te ilyen-olyan. Nem azt mondja, hogy úgy beszélsz, ahogy a bolondok szoktak beszélni. Értitek a különbséget? Ez nem akármilyen ember volt, ez a Jobb. És így folytatja. Ha a jót elfogadtuk Istentől, a rosszat is el kell fogadnunk. És még ebben a helyzetben sem vétkezett Jobb a szájával. Most ne építsünk fel erre egy egész teológiát, hogy Isten nyomatja a rosszat a világra. Szó sincs erről. Inkább értsük meg jól ezt a kijelentést. Azt mondta Jobb, Uram, mindent el akarok tőled fogadni. Mindent elfogadok tőled. Ha rossz az élethelyzetem, ha gáz van, ha mindenki meghal is körülöttem, akkor is ragaszkodni akarok hozzád, Istenem. Mert tudom, hogy ki vagy. És most képzeld el, tök egyedül maradsz. Eltűnik minden gyülekezet. Nincsenek testvérek, nincs színpad, nincsenek hangfalak, nincsenek hangszerek. Egyedül vagy. Akkor kitartasz az élő Isten mellett. Nem lesz ilyen remélhetőleg az életedben, de gondold ezt végig. És utána azt is gondold végig, hogy milyen kegyelem az, hogy mégse vagy egyedül. Hogy mégse vagyunk egyedül. Hogy tudjuk egymást bátorítani, tudjuk egymást segíteni. Tudjuk Isten igéjét szólni és hallgatni. Tudjuk az Urat dicsőíteni. Szóval azt mondta Jobb, ez a fantasztikus ember, hogy minden helyzetben az Urat akarom választani. És Isten megáldotta őt ezért. Hatalmasan. Én ezt kívánom nektek, és saját magamnak is, hogy minden helyzetben az Urat válaszd. Akármilyen helyzet van, és tudd meg, hogy Isten jósága nem fogyott el. Most már Katikának nem jut jóság. Elfogyott. Bocs, a költségvetés már nem engedi meg. Nem. Isten jósága állandó és ugyanaz feléd. Kérdés, hogy mit tapasztalsz ebből? Azt mondja az Úr, ha így élsz, és így gondolkodol, hogy mindent elfogadsz tőle, és hozzá tapadsz minden helyzetben, akkor meg fogod tapasztalni Isten jóságát nagyobb erővel, mint bármikor az életedben. Ez meggyőződésem, és hiszem, hogy így lesz, és így van.
Na most, amikor Isten jóságáról beszélünk, akkor persze mindig a földi dolgok kellenek nekünk. Hát ez a jó kis amerikai típusú kereszténység. Úgyhogy nincs egy rendes autód, akkor figyelj, öcsi, te semmit nem észlelsz Isten jóságából. Tehát az a helyzet, hogy nekünk van egy jó kis, nem is tudom hány éves Citroenünk, kicsit ütött is, kicsit kopott is, most már nem is jelzi a benzin szintjét, úgyhogy figyelni kell, hogy kellő anyagot beletankoljuk. Higgyétek el, hogy ez engem semmivel nem tölt el kevesebb örömmel, mint ha állna itt egy Cadillac. Sőt, ha állna egy Cadillac, akkor nagyon izgulnék, hogy mire kimegyek az ajtón, akkor ott van-e. Úgyhogy hála Istennek nem állott ez a Cadillac. Nem is kell. Az én boldogságom nem ettől függ, hogy autó, ilyen autó, olyan autó, van-e pénz, nincs-e pénz. Van, hogy nincs pénz. Dicsőség az Úrnak. Van, hogy van. Dicsőség az Úrnak. Mindig dicsőség az Úrnak. Ha Isten jóságát kizárólag a földi szférára próbáljuk lehúzni, akkor nem ismerjük Istent. Akkor valami kamu vallásnak vagyunk a részesei, amiből előbb-utóbb az ördög bolondot fog csinálni belőlünk. Ahol az a szintmérő, hogy mennyi van a büdzsébe, milyen ruhába tudsz megjelenni, stb. Stb. Kit érdekel ez? Tök pucéron fogunk eltávozni ebből a világból. Semmit nem viszünk innen, egyikünk se. Az egyetlen dolog, amit úgymond kiviszünk, azok az emberek, akiket hozzásegítettük Isten megismeréséhez. Ők velünk lesznek a mennyben. De nem lesz ott a kedvenc gitárom, nem lesz ott az autód, nem lesz ott a házad, hiába tapétáztad újra, tudd meg, az is le fog rohadni, és nem lesz ott veled a mennybe. Ezért értsük meg Isten jóságát, mert Isten jósága a leghatalmasabban, tudod, miben látszik meg? A megváltásban. A megváltásban. És mégis mi keresztények úgy vagyunk, hogy megtérünk az Úrhoz, megtanítanak bennünket, hogy meghalt Jézus értünk a kereszten, harmadnapra feltámadott, stb. Halleluja, praise the Lord, dicsőség az Úrnak, oda tesszük a pipát, és elfelejtjük ezt az egészet úgy, ahogy van. Viszont Isten azt akarja, soha ne felejtsd el a megváltást. Azt akarja az Úr, sőt, ismerd meg, hogy mi az, hogy megváltás. Én 28 év alatt még nem tudtam meg kiismerni, hogy mi a megváltás. Nem tudtam kimeríteni. Mostanában az utóbbi években egyre több kijelentést ad arról Isten, hogy mi is történt ott valójában, és hogy ennek mi a hatása az életemre. Írtóra nem unom, mert én nem egy vallásnak vagyok a rabja és fogja, hanem élő kapcsolatban vagyok az Úrral. Titus levél 3:4. Amikor Isten megmentő kegyelme, egy másik fordítás szerint jósága és ember szeretete, eljött és látható lett minden ember számára, akkor minket is megmentett. De nem azért, amit mi tettünk, hogy Isten számára elfogadhatóak legyünk, hanem mert megkönyörült rajtunk. Megmentett bennünket az újjászületés fürdője által, és megújított a Szent Szellem által. Isten bőségesen ránk árasztotta a Szent Szellemet Jézus Krisztuson keresztül, aki a mi megmentőnk. Isten most már a kegyelmén keresztül néz ránk, és azért elfogadhatóak vagyunk a számára. Azért adta a Szent Szellemet, aki bennünk él, hogy örökösei lehessünk. Idáig olvasom. Megnéztem ezt a 4-es verset, amivel kezdtem, mert érdekelt, hogy itt szó szerint mi van, mert többféle fordítás van. Akár hiszitek, akár nem, filantrópia kifejezés szerepel, ami nem más görögül, mint emberszeretet. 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 Azt mondja Titus, amikor megjelent Isten megmentésben megmutatkozó ember szeretete, akkor ez minden ember számára eljött, és láthatóvá vált. Tudunk ennek még örülni? Nem tudom.
Tudsz ennek örülni? Ha tudsz ennek örülni, akkor Isten ad még többet az Úr jelenlétéből, az öröméből. Ha nem tudsz ennek örülni, akkor valami nincs rendben. Akkor félre mentek a dolgok. Ha minden másnak jobban tudsz örülni, mint ennek, akkor is gáz van. Gondolkozz el ezen. Isten nem tudott ennél nagyobbat tenni, érted? Megértem. Nem tudott. Mi emberek persze örülünk minden apró örömnek, örülünk a gyerekeinknek, vagy unokáinknak, vagy amit Isten ad, és jól tesszük, ha örülünk ennek, hiszen Isten erre adta, hogy élvezzük, értékeljük. De a legjobban annak kellene örülnünk, hogy megváltottak vagyunk, hogy kegyelmezettek vagyunk, hogy kiszabadított Isten a halálnak a fogságából. Hogyha itt ebben a pillanatban vége lenne az életednek, akkor Isten jelenlétébe kerülnél, és nem valahol máshova. Tudunk-e ennek örülni? Mert ha ez áthatja az életünket, másképp fogunk járni, akkor nem az akadályok, a terhek, a hiányok mozgatnak. Ez sincs, az sincs, az sincs. Az olyan emberek, akik folyton ezen keseregnek és rágódnak, szétrágják a szellemüket. Szétrágják, mint a bogarak, mint a darazsak. Ne engedd ezt meg. Tedd le a sarokkövet az életedbe, ami a megváltás. És örülj annak, hogy kegyelmezett vagy. Ha ebben nem hiszel, akkor térjél meg az Úrhoz. Akkor tedd le az életedet. Vald meg a bűneidet, és rendezd a sarat. Hogy legyen hited abban, hogy a megváltásban részesedsz Jézus Krisztus által. Isten jósága, Isten ember szeretete nem abban mutatkozott meg, elsősorban, hogy minden jóval elhalmoz téged ezen a földön, hanem abban mutatkozott meg, hogy kiment a halálból, és örök életet ad neked. És ellát mindennel, amire neked szükséged van. Azt mondja az Úr, hogy a Szent Szellemet adta nekünk, aki bennünk él, hogy az örökösei lehessünk. Vagyis ez egy pecsét az életünkön, és azt mondja, Patrik, Gyöngyi, örökös vagy az Úrban. Ott van rajtad a Szent Szellem pecsétje. Benned van az Isten szellem. A többiek is egyébként, most csak 2 nevet hoztam föl. Ezért adta az Isten a Szent Szellemet nekünk, az ő Szent Szellemét. Ez is az ő jóságának a jelenléte. Tudjátok, lehet az Urat sokféleképpen dicsőíteni, de mi lenne, hogyha úgy dicsőítenénk, ahogy ő ezt akarja? És erre az egyik legfőbb okunk, hogy őt dicsőítsük, az Isten jósága. És ezt jól tudták a zsoltárok írói, jól tudták a megváltás előtt élő, Istenbe bízó emberek is, hogy Istent a jóságáért magasztalták, a kegyelméért, 100. Zsoltár. Vígan énekelj az Úrnak, te egész föld, szolgáljatok az Úrnak örvendezéssel, menjetek eléje vígassággal. Tudjátok meg, hogy az Úr az Isten, ő alkotott minket, és nem saját magunk. Az ő népe és az ő legelőinek juhai vagyunk. Menjetek be az ő kapuin hálaadással, tornácaiba dicséretekkel. Adjatok hálát neki, áldjátok az ő nevét, mert jó az Úr, örökké való az ő kegyelme, és nemzedékről nemzedékre való az ő hűsége. Halleluja! Lehet, hogy egy kicsit jobban fogjuk érteni ezt, hogy Isten jósága örökké való. Hogy ez mit jelent. Vagy még 2 ige 106. Zsoltárból, az 1. Dicsérjétek az Urat, magasztaljátok az Urat, mert jó, mert örökkévaló az ő kegyelme. Visszatér ez a zsoltárokban. Ugyanez a 118-as zsoltárban, 135-ös zsoltárban, és sok-sok helyen. Tesók, ha az Ószövetség ideje alatt élő hívők dicsőítették Istent a jóságáért, akkor mi 21. századi keserű képű emberek tudjuk-e dicsőíteni azért az Urat? Tudunk-e hálát adni neki? Tudunk-e megemlékezni arról, hogy az ő jósága örökre szól és örökké tart?
Hidd el nekem, hogy Isten jóságába be tudsz lépni, ha megemlékezel az ő jóságáról, és többet kapsz, mint amit te beleadsz a szíved átadása által. Ha szeretnéd velünk felvenni a kapcsolatot, kérjük írj e-mailt a szerko@szerko.com-ra, vagy hívj a 0620 55 929 11-es telefonszámon.